Sziasztok! Ismét köszöntünk titeket a Tabuk nélkül legújabb adásában. Én Kovács Viktória vagyok, virtuális asszisztens üzleti mentor. Beszélgető partnerem Budahegyi Hajnalka Tét, a Healing konzulens, és az előző adásból pedig Podival már találkozhattatok, ő pedig... Sziasztok! Én egy senki vagyok. Ő pedig egy vlogger az előző adásban bemutatkozás alapján, és... egy jó kis tabus 18 pluszos témát hoztunk nektek mára, ez pedig a szexualitás, intimitás lenne, amit egy kicsit itt kitárgyalunk, férfi és női szemmel. Mindenkinek más tetszik, és mindenkinek más az, ami jól esik, más az, ami jó, és erre szeretnénk egy ilyen kis prezentációt, hogy nem is tudom, hogy minek nevezzem ezt, hogy arra gondoltuk, hogy... Mármint nem úgy. Nem úgy. Ez is jól belehúztam magam a csőbe, de semmi baj, szóval erre gondoltam, nem gyakorlati bemutató lesz, hanem arra gondoltunk, hogy így a akkor te már is. Szóval a különbözőségünket, hogy bemutassuk, elmondjuk, hogy mi az, ami a mi fejünkben van arról, hogy milyen egy számunkra ideális nő, illetve férfi, így mind a hárman, akkor kezdjem elmondani, hogy szerintem. Akkor kezdem azt, hogy az én fejemben hogy néz ki ez, hogyha valaki azt mondja nekem, hogy írd, hogy milyen az ideális nő, akkor nekem ilyen belső értékek jönnek egyébként, hogy ilyen gondoskodó, ilyen szeretetteljes, ilyen odaadó, de nyilván úgy, hogy ez ilyen Disney mese. Ez ilyen Disney mese nő van a fejemben, jó remek. De amúgy külsőleg egyáltalán nincs fejedben olyan, hogy a nő, hogy... Nekem a nő, az ez a se nem vékony, se nem túlsúlyos, tehát ez a... Van rajta mit fogni, de magamat szeretem. Nem, de miért én ilyen vagyok? De egyébként mondd végig azért, amit még akartam belét folytattam. Szóval nem baj. A belső. Szóval én szerintem ez a gondoskodás, ez a nőiségnek a mozgatórugója, vagy hogy mondjam, és hogy... De külső jegyekben meg, nem tudom, tehát tényleg így azt mondom, hogy mindenkinek más tetszik. Én így nőként nehezen mondom el, hogy mi tetszene nekem egy nőbe, mert nem a nők tetszenek így alapban. Tehát így kicsit nehezen de a gondoskodást azt a gyerekekről érted? Nem a gyerekekről, hanem úgy amúgy, hogy van, aki ilyen gondoskodó típus, tudod. Szokták rá mondani, hogy ez a tyúkanyó típus, de az meg már inkább egy ilyen más az változat, de hogy ez az alap ilyen gondoskodás most tényleg, amikor egy csomó ilyen álláshirdetést is látok, amikor ilyen irodavezetőt keresnek, és akkor, hogy legyen ilyen gondoskodó, ez a mindenkinek az anyukája típus, és akkor ez nem azt jelenti, hogy akkor egy ilyen nagymamát keresünk ide, hanem hogy egy olyan típusú személyt, aki tényleg így foglalkozik a többieknek a ügyes-bajos dolgaival is, tehát aki így összefogja akár a családot, akár a kapcsolatot, és akkor az neked az a nő? Nekem ez nőies, igen. Ez a nő. Nekem ez egy nőies tulajdonság az én fejemben. Ez nekem anyáskodás, nem inkább, hogy... Hát és az anya az nem nő. Hát szerintem ez benne. Nem, hát most attól meg valaki anya, attól még nem lesz nő, ugyanúgy, hogy attól jó, na most én azt mondom, hogy ez az én fejemben van. Persze, ez nem azt jelenti, ez az, hogy neked meg nem ezt jelenti. Szóval értem, pont erre próbálunk így rávilágítani, hogy számomra ez egy ilyen nőies tulajdonság, számodra meg akkor ez nem feltétlenül ugyanazt jelenti. Férfiba meg, hogy mi az ideális, nekem nincsenek ilyen külső elvárásaim. Tehát, hogy nekem egy ilyen kisugárzás kell, egy olyan ilyen temperamentum, vagy egy olyan ilyen tényleg kisugárzás, ami engem megfog. Az, hogy legyen célja, hogy tegyen érte, hogy legyen egy irány, amiben ő megy, legyen valami, ami így mozgatja, ami motiválja, egy hobbija, vagy a karrierje, vagy tök mindegy, hogy mi. Tehát ha horgászni szeret, akkor és az a szenvedély, tehát a szenvedély, legyen benne egy férfiban, ez a szenvedély. Jó, ezeket hallani, hogy semmi célom még ennyi. Semmi célom. Azon tudom, hogy inkattól és semmi célom. Nem, de hát neked is van. Nem, értem. Neked is van olyan hobbid, amit így szenvedéllyel tudsz űzni, nem? Tehát, úgy csinálok, igen. Úgy csinálsz, mintha, de jó. Akkor mondjuk, hogy van. Jó, én nem értem, amit mondasz. Tehát akkor nem vagy az ideálom, na most. Nagyjából akkor. Fordulni.
Már nem egyszer hallottam. Ide most vágunk egy ilyen szomorú zenét. Azt hiszem, igen. Na szóval, hogy nekem például ez egy ilyen ideális férfi képemben benne van, ez a motiváltság, ez a belső motiváció. Valami iránt, ami ilyen tevékeny dolog, tehát hogy valami ilyen pozitív eredménye van, hát nem tudom azt jobban közbe leírni. Igen, abszolút értem. Illetve tényleg ez a védelmezés, hogy én, mint nő, biztonságban tudjam érezni magam mellette. És most ezt nem fizikai vonalon értem, hanem egy ilyen érzelmi biztonságot várok el, hogy az meglegyen. Ne kelljen azon gondolkodjak, hogy most át fog verni, tehát hogy legyen őszinte, és nyílt lapokkal játszunk. Na. Tehát, hogy nem minden férfi ilyen típus. De az se baj, hogy azért nem szalad el, hogy te maradsz ott egyedül egy zsebtól, vagy nem. Hát nyilván az se baj, de igen. Látunk már jobb esetben ilyen nem történik velem, de hogy a nő ott marad igen. egyedül, és így leveri, tudod. Igen, szóval, hogy ezek az én ideáljaim, és akkor tudom, Viki, még a nő, azért azt meg fejtsd meg jobban, hogy mitől nő a nő, mert nekem kicsit olyan tudom, hogyha ezek ilyen, mondom, ilyen anyáskodó dolgokat, hogy van még ezen kívül, vagy neked unblock az a gondoskodás, az maga a nőiesség? Nekem az egy ilyen nő. De most így nőiességről is beszélünk. Tehát az, hogyha meglátsz egy nőt, és akkor az, mit tudom, eltöltesz vele egy órát, vagy valahol látsz egy nőt, és azt mondod, hogy ez olyan nőies ez a nő, hogy neked az mitől van, mert nyilván nem tudhatod, hogy mennyire gondoskodó, meg mennyire nem. De mondjuk én, mit tudom én, 3-4 órát így eltöltesz egy nő, azért is meg tudjátok állapítani, nem, hogy valamiért egy bekattanod, hogy ez olyan nőies ez a nő, hogy miért van, hogy az van bennetek, az megfogalmazódott, hogy az mitől van? Nekem ez kicsit szerintem ez az élethez való hozzáállás az, amit én egy nőtől elvárok, hogy ilyen pozitív életszemlélete legyen. És hogyha felfedezem benne ezt a látságot, ezt se tudom jobban elmondani, mint hogy van benne egy ilyen látság, számomra attól lesz valaki nőies, hogy ez megvan benne, és nem az kell, hogy akkor ő most a nap 24 órájában ilyen kenyére kenhető legyen, hanem hogy ez így meglegyen benne, mint tulajdonság, azokban a helyzetekben, amikor mondjuk ez szükséges. Nem tudom, érted, hogy mire gondolok? Próbálom, igen, abszolút értelmezni. Mert számomra mi az, ami nőies? Hát majd most itt a végére akarsz kerülni, világos. Hát most, hogy meghallgatom, hogy szerintem, aztán elmondom én is persze, hogy szerintem mi. Én bajban vagyok, mert alapvetően nekem a nőiességgel kapcsolatban olyan tulajdonságok jutnak eszembe, amit egyébként a környezetemben meg magamban sem nagyon tudok felfedezni. Tehát az én látásmódomban a nő az egy ilyen fikció. Most ez nem biztos, hogy értitek, hogy mire gondolok, mivel nem tudok tényleges személyt. Jól látod. De az nem baj, tehát most én sem tudok egy ilyen konkrét szemét mondani, hogy na most ő az tehát a nő, annyira magasan van a léc egy nőnek, hogy azt így nem tudja megszemélyesíteni számodra. Valami ilyes, nem is arra, tehát valami ilyesmit eszembe, igen, tehát hogy biztos, hogy vannak ilyen tulajdonságokkal rendelkező nők, de az én környezetemben inkább ez a maszkulinabb vonal volt mindig, ami játszott, ez a erős vagyok, majd én megoldom, független vagyok, egyedül is megmászom a Monteverestet, de alapvetően nálam a nőiesség az, nekem a könnyedség jut eszembe, és értem, hogy Hajni mire gondol a látságnál, tehát hogy megint a TikTok jut eszembe. Nagyon-nagyon sok olyan videó van fönt, amikor megjelenik egy nő egy kosztümben, és nem a ruha miatt, nem azért, mert ki van öltözve, hanem van egy olyan iszonyatosan erős nőies kisugárzása, hogy erős, de mégis megvan benne az a fajta gyengeség, ami a nőiességgel jár. De mi az erős? Ugye? Mi az erős a határozott. Tehát szerintem egy nő határozott, de a határozottságát gyengéden adja elő. És szerintem te érted, hogy mire gondolok. Tehát nem egy erőszakos, tolakodó, férfias határozottságról beszélek, hanem alapvetően a saját életében határozott, céltudatos, megy, és megvan a célja, mindennek megvan a helye, van egy rendezettség az életében, de ezt úgy tudja elérni, hogy nem kell azokat a férfi energiáit használnia, ami egyébként mondjuk a férfiaknál ezzel a fajta határozottsággal járna. Halkszavú. Például. Ez ugye határozott, akkor hogy halkszavú? Ez a lényeg. Hogy nincs ilyen. De nem. Így kezdtem. Így kezdtem, hogy ilyen nincs. Nem.
vannak olyan típusú emberek, akik úgy tudnak határozottak lenni, hogy sose kiabál veled. Van egy kisugárzása. Nem tudom, hogy nem ismersz. Nem, mert én kiabálok. Én jó, de az ő fejében ez az ideális nő. Az, igen, hogy létezik-e ilyen vagy nem, az jó, nyilván egy megint más kérdés. A külsőségek tekintetében nem az számít, hogy mekkora darab, mert lehet valaki nagyon vékony, lehet nagyon sovány, hanem az, hogy mennyire tud a testével azonosulva egyébként nyitott lenni a világra. Tehát most gondolok itt arra, van, aki egy picit húsibb, és zsákruhákba rejti el magát, mert nem meri felvállalni azt, hogy mondjuk egy picit vastagabb a combja. Vagy ott van a másik véglet, amikor egy kicsit húsibb vagy, de mindenedet ki akarod tárni, azáltal akarod az önbizalmadat megkapni ugye a világból, hogy hát ezt is megdicsérték, azt is. Tehát, hogy tudjon a saját testével együtt élni, és legyen egy szexuális kisugárzása. Mert szerintem ez baromira fontos. És itt nem az a lényeg, hogy most milyen színű szeme van, milyen sminket használ, nem használ, dezodor, egyebek, hanem de ez milyen, amikor egy nőnek jó a szexuális kisugárzása szerinted? Ezt nem lehet leírni. Ez attól függ, hogy kivel vagy szembe, tehát teljesen más, ugye ez abszolút partnerfüggő, de szerintem az a nő, aki alapvetően nem kérkedik a szexualitásával, de mégis van egyfajta huncutság benne. Érted, hogy mire gondolok? Én értem. De nekünk nagyon egyrugóra jár az agyunk szerintem. De értem. Tehát, hogy erre van egy nagyon jó mondás, és ez lopott plágium, hogy az igazán jó nő az az ágyban egy a háztartásban egy, tehát hogy mondjam, otthon egy feleség, a gyerekeknek anya. Tehát, hogy megvan bennem minden, ami kell, és a megfelelő tulajdonságait a megfelelő időben tudja használni. Ez egy ilyen mesefigura. Szerintem nem. Szerintem vannak ilyenek, akik nagyon öntudott... Azt ti honnan tudjátok, hogy egy nőnek milyen a szexuális kisugárzása? Egy nő sincs fából. Tehát ezt egy nő... Hát jó, csak hogy arról beszélünk, hogy ja nem, már arról azt mondjátok, hogy számotokra mi értem. Tehát nem arról beszélünk, hogy értem, ez az egyetlen igazság, amit én mondok, hanem hogy az én fejemben mi van. Nehéz szexuális kisugárzásról beszélni, úgyhogy mondjuk én sem nagyon érzem, hogy egy férfinak milyen a szexuális kisugárzás. Igen, mert a férfiakon sokkal nagyobb a zárkózottság ezzel a témával kapcsolatban. Nehéz megmondani, tehát sok mindent meg tudok mondani egy férfiról, de mondjuk a szexuális kisugárzás, ez nem biztos, azért mondom, hogy nőként nem tudom, mennyire lehet megmondani, hogy ennek a nőnek van-e szexuális kisugárzása, meg ugye a férfiak az elég vizuálisak, tehát azért az valami. Kell, hogy legyen egy nyitottság erre. Hogy nőként nem vagytok ennyire vizuálisak, egy férfi azért könnyen elhúzza az agya oda, ha lát egy jó nőt, hogy vannak olyan szexuális kisugárzása van, közben nincsen, csak már vizuálisan rá van gerjedve a látványra. Ezért kérdezem, hogy az a szexuális kisugárzás a számotokra érezhető egy nőn, ugyanúgy? Szerintem igen. Én legalábbis úgy gondolom, én azt gondolom, hogy nem ugyanúgy, de valamilyen szinten érezhető. Vagy inkább mögé gondoljuk a többit, vagy én nem is tudom. Valamilyen szinten érzed, hogy őt jó partinak tartják a férfiak. És nem csak külső alapján. Hanem úgy a természete is vonzó. Jó partinak tartanak, az már megint teljesen. Nagyon sok csajt tartanak jó partinak, aki nem nő. Szerintem. És nagyon sokat tartanak jó partinak, aki külsőleg nagyon szép dekoratív, aztán a helyszínen meg előadja a tengeri csillag pozíciót. Még egyébként a jó szextől sem lesz valaki nő szerintem, de még a pasikat, azt az ideálod. Belevágtunk itt közben. Igen. Mi az elképzelt Disney történet? Nekem akkora Disney karakterem van, nekem van egy ilyen hercegem. Külsőleg vannak bizonyos tulajdonságok, amiket nézek, keresek. Nem feltétlen céltudatos, hogy most én csak ilyen pasi vagyok, így néz ki. De nem a mérvadó. Tehát nem mondjad, hogy magas legyen, bírom, mondjad. Nem, az alacsony pasikat szeretem. Mondjad a magas. Pont nem egyébként szerintem. Pont az alacsony pasikat szeretem, az a helyzet. Aki mellé nem lehet magas sarkút felvenni, és ez nekem tök jó indok, hogy nem vehetek fel magas sarkút, hát hogy néznek ki a pasim mellett, holott egyébként utálom a magas sarkút, na mindegy. Ezt a bullshit. Nem azért jöttél ide. Nem várom. Bullshit itt a magas palik. Na, igen. Tehát külsőleg nem
szabok ennyire határokat, hogy most nem jövök össze valakivel, mert szőke vagy, mert nem tudom, barna szemű vagy, tök mindegy. Legyen egy, most megint kisugárzást tudom mondani, legyen egy erőteljesebb férfi kisugárzás, aki mellett azt érzem, hogy mind fizikailag, mert nekem valahol a fizikai előbb jön gondolatba, hogy biztonságban érzem magam, ha tényleg gáz van és előkerül mondjuk egy pillangók és a sikátorba vagy bármi, akkor tudjam azt, hogy nem nekem kell megoldanom, tehát lehessek mellette nő a magam maszkulin női módján. Tehát, hogy egy picit összetett a dolog, és ne szaladjon el a kétkezi dolgoktól. Tehát attól én teljes mértékben ki tudok borulni, hogyha valaki így ilyen teljesen alkalmatlan, basszus, nem tudom, cseréljünk már ki egy villanykörtét, könyörgöm. Tehát nekem a leglelombozóbb szexuális része mondjuk egy férfinél, amikor azt látom, hogy megáll csavarhúzóval a kezébe, és ilyen nem áll jól a kezében a csavarhúzó. Nem azért én szögeltem össze azt a keretet, csak mondom, nézni, azt amúgy én csak nem most kell magadat eladni, nem most kell magadat eladni. Várjál, az majd a vászont is én ezt kajaként csináltam. Nézd meg, hogy sarkán van ilyen kis háromszög, így azt is így levágtam dekopírfűrésszel. És miközben csináltam, ettől férfi egy férfi. Miközben csináltam, így sütött a nap, és le voltam, meg olajozva. Az a tipikus pornós jelenet, amikor a munkások ott vannak, és le van izzad, és kicsit kormos, és... De előtt megkendel a testedet akkor. És így nyomtam, és így... De csak így lassítva. Szerintem legalább ebben, ha már nem így magas, akkor keretet externálok. Szóval nekem fontos, hogy inkább az, nem is arra gondolok, most nem arról van szó, hogy ő építsen fel egyedül egy házat, hanem hogy azokban a dolgokban, amiket, most ez nagyon szarul, meg lehet egy kicsit egoistán fog hangzani, de amilyen szintet én meg tudok lépni, azt lépje meg egy férfi is. Ha én be tudok szögelni egy kurva képet a falra, akkor legalább azt a szintet hozza ő is. Nekem attól férfi egy férfi, te meg kiborulsz itt, mi? Szegény jószág itt. Beleszólsz? Mondom, nem arról van szó, hogy most egyedül váltsa meg a világot, de ne legyen büdös az, hogy a ház körül valamit csinálni kell, vagy ne nézzük már azt 4 héten keresztül, hogy nem tudom, tornyosul az összehajtogatásra váró ruha, tehát hogy érted, hogy mit mondok, kicsit hogy... személyes problémákat érzek itt a háttérből. Sose volt még olyan, aki helyett el kellett volna pakolnom. Azt érzem, itt van valami probléma itt a pakol helyére, mindent elrak. Szerintem, hogy feloldjuk ezt a problémát itt helyben. Mosást, az. Úgyhogy én számomra ez, de most már nagyon kíváncsi vagyok, hogy most már felcsigáztam. Szerinted milyen a szerintem férfi? Azt majd később. Azt majd nem tudom. Gyorsabban el tudja mondani, várjál. Hogy mitől nő szerintem egy nő? Szerintem a legfontosabb az, hogy egy nőnek legyen tartása. Ez nagyon-nagyon fontos. Hogy mit értek ez alatt? Azt értem, hogy egy nő bármilyen szituációba kerüljön, fizikai, vagy érzelmi, vagy bármi, akkor maradjon meg a tartás. Ez nagyon kevés nőnek marad meg. Egy nő az nem ordibáljon, egy nő az ne hisztérikázzon. Egy nőnek legyen tartása. Attól nagyon nőies egy férfi számára, ha egy nőnek tartása van minden szituációban. Egy nő az legyen szerintem egy picit titokzatos, mindig. Legyen olyan, aki úgy tudja irányítani a dolgokat, hogy közben a férfi az férfinak érezheti magát, mert ti irányítotok mindig szerintem. És ez nagyon-nagyon fontos, hogy úgy irányíts, hogy a férfi az azt gondolja magáról, hogy ő kurva nagy pali. De hogyha így akarja, persze, csak a nő. A nők szerintem iszonyatosan összekeverik azt, hogy csajos valaki, vagy nő. Tehát, hogy attól, mert csajos valaki, tehát kívülről csajosan öltözködik, vagy nagyon jól néz ki, attól még lehet csajos, de az még egyáltalán nem nő. Az, hogyha van egy nő, az lehet csajos is egy picit, az egyébként nem árt, de nem ez a feltétele. Tehát amikor nagyon sok nővel beszélgetek, rögtön elsőre azokat mondják, azokat az ingereket, ami szerintem az csak csajos. Fiatal
kis csajok is lehetnek nagyon csajosak, de még szerintem ilyen korfüggő is picit talán, tehát, hogy el kell tenni egy bizonyos időnek, hogy egyáltalán így nő legyen egy nő. Tehát nem, A korra nem, érik. Az is, meg nem tudom, tehát mondjuk egy ilyen 20 éves lány az inkább csajos nagyon sokszor, mint hogy tényleg nő. Tehát meg kell tanulnia így, ahogy megy az idő, hogy hogyan válik nővé szerintem. És hogy ezt nagyon összemossuk, hogy mikor csajos egy csaj, mert kinézetre, mikor nagyon drága cuccokba öltözik egy csaj, és nagyon jól áll rajta, és még viselni is tudja, attól még mindig nem nő szerintem, hanem csak csajos. Nem tudom, hogy itt lehet-e követni. Értem, hogy mit Értem én is. Igen. Az, hogy csajos egy csaj, az egyáltalán nem biztos, hogy attól ő még nő. Tehát egy fele olyan csajos valaki is lehet nő, szerintem. És a legfontosabb szerintem ez a tartása van egy nőnek, tehát nem piába, nem aljasodik le. Mindig van egy olyan határ nála, amit nőként nem szabad átlépni, és ez a hétköznapokban is mindennel kapcsolatosan vitákkal, veszekedéssel, ez iszonyatosan nőiessé tesz egy nőt, hogy tudod, hogy van neki egy olyan blokk, hogy ő már pedig nő, ő nem fog kikelni magát, nem adja át magát a dühének, a rossz kedvének se, ha kell annyira, csak pont mindig úgy, hogy akinek kell, vagy amennyire lehet. És ez szerintem nagyon-nagyon nőies. Úgyhogy nagyjából így tudnám leírni. Külsőségre meg nem gondolok semmifélét, hogy az a csajosság, hogy mennyire csajos egy nő, de fele olyan csajos is lehet, hogyha nagyon ezeket a tulajdonságokat viszi, akkor nagyon-nagyon nőies tud lenni. Az önkontroll akkor talán az egyik még nem legfontosabb tulajdonságnál. Nem is azt mondanám, hogy önkontroll, mert hogyha önkontroll van, akkor én azt gondolom, hogy ott valami saját féket kell behúznod, hogy mondjuk te tudod, hogy ha bepiálsz, akkor hülye vagy, és akkor ott magadnak húzod a féket. Tehát ez valahogy belülről kell jöjjön, hogy megtanulja, hogy mindenre van egy ilyen tartása, úgymond, minden helyzetben, és hogyha kell, akkor időben nem csinál magából hülyét, lelép, ha kell, ha kell, akkor pont, hogy nem lép le, tehát nem megszökik a szituációtól, szóval ez elég nehéz szerintem nőnek lenni, úgy igazán nem férfi szemében. De legalábbis a te szemedben. Hát, én azt gondolom erről, hogy nagyon sok férfi meg se tudja fogalmazni, hogy valójában erre gondol, mint a nőnél. Mert nagyon sok palit hallottam már, hogy mi a nő, és nagyjából egyébként ugyanezt próbálják elmondani, csak nem biztos, hogy ezekkel a szavakkal körülírva. Szóval nyilván az éretlen fiútípus, aki azt mondja, hogy attól nő a nő, hogy ekkora belle van, meg azért jó segge legyen, meg azért sminkeljen, meg azért... Tehát nyilván ez egy éretlen dolog, tehát nem ettől lesz nő. Az egy csajosság. Azért mondom, hogy azt nagyon-nagyon összekeverjük, hogy mikor csajos valaki nagyon... Vannak nagyon csajos csajok is egyébként, amik tudnak már egy picit majdnem nőies lenni, vagy nőiesek lenni, mert mondjuk olyan szépen sminkel, meg úgy viselő, de még mindig én azt mondom, hogy az még mindig level 1. Az tök jó csajos, minden tök jó, de attól még nem biztos, hogy tudjam képviselni azt, csak akkor ahhoz, hogy valaki mondjuk ilyen nő legyen, ahhoz azt mondod, hogy egy olyan férfi is kell, aki ebbe a partnere, mert különben hiába... Szerintem a kettő persze nem zárja ki egymást, én azt gondolom, hogy alapvetően, hogy egy nőnek egyébként nincsen partnere éppen, vagy nincsen férje, vagy tényleg szingli maradt valamiért, vagy nem az ő hibájából, mert ez a rosszul választasz, és úgy gyűlölöm. Tehát, mint hogyha lenne egy ilyen hely, ahol egyébként a jó, rendes pasik járnak, hogy mire oda mész, érted, akkor mindenki oda menne, mert biztos a rossz klubba jársz, és azért rájártál rosszul. De nem oda kellett volna menni, hanem ott egyen mellette vannak a jó srácok. Várj, hol van ez a klub? Azért mondom, hogy ez nagyon utálom, tehát bárkivel megtörtént, hogy a nagy szerelemből lesz egyszer egy ilyen borzalom. Tehát ezt nem tudhatod persze előre. Már azt sem tudom, mit akartam mondani egyébként ezzel kapcsolatosan. Mindegy, tehát hogyha szingli marad vagy nő valamiért, tehát akkor is ezeket hordozhatja, ezeket a tulajdonságokat, ugyanúgy a hétköznapokban is, meg ugyanúgy nem veszi fel a dolgokat, meg nem ideges, tudja kezelni a dolgokat, szóval így legyen egy tartása. Ez inkább egy személyiség szerintem, amit te mondasz. Nem. Szerintem ez egy tulajdonság. Persze. Én mondom, én abból indulok ki, én nagyon sok pasit azt meghallottam, és azt is hallottam, hogy valahogy ezt próbálják elmondani, csak nem tudják itt megfogalmazni annyira, hogy mit jelent az, hogy tartása van egy nőnek, mert így
így szokták ezeket mondani, hogy hát jó lenne, hogyha abban a helyzetben mondjuk tudna velem beszélgetni inkább, meg nem szereti, hogyha nagyon hirtelen nem szeretik a hiszt is. Minden pali attól minden pali ki van. Ez hisztitől minden pali. És nők is tudják. Nőként nagyon nehéz úgy viselkedni, mint egy igazi nő, és a legrosszabb helyzetben is azt kihozni belőle, hogy már pedig akkor sem lesz ebből hiszti, hanem egy olyan intelligens valamilyen beszélgetés. Persze vannak azok a szintek szerintem, amit már nem kell megbeszélni, meg nem is lehet, tehát biztos vagyok, hogy van egy ilyen. Egyébként az aktuális párom erre nagyon megtanított, hogy nekem nem volt még ilyen rajta kívül az, hogy ő nagyon tudja, hogy ő nem hisztizik, és sokkal nagyobb hatást ér el, tehát én szégyellem sokszor el magam abban a szituációban, ami egy jó nagy hisztit azért megérdemeltem volna, én tudom. De abban a helyzetben ő ezt valahogy nem tudom milyen nirvanában van, vagy nem tudom honnan jött, és hogy ő ezt nagyon jól tudja például csinálni. Nyilván tud engem kezelni is ilyen szempontból, de hogy az például nagyon észhez térítő. Úgyhogy nagyjából egyébként ennyi a külsőre, meg mondom, hogy nem mondanék semmit külsőre, tehát ez már teljesen ízlés. Ez ugyanúgy lehet bármelyik nőies, meg ugyanúgy lehet egy szexbomba, egy ilyen balfaszot. 10 perc azt mondom, hogy jaj, annyira kislány, vagy nem tudom, hogy ilyen nőietlen, hogy viselkedik, a csúnya beszéd, na azt kifelejtettem. A csúnya beszéd az nagyon nem nőies. Az attól minden palifalra mászik. Azt higgyétek, a csúnyán beszél egy nő, tehát jön ez a minden második szava a geci, meg attól az kész. Azt nem tudok olyan pasit, aki azt mondaná, hogy mindegyik megjegyzi, hogy figyelj, egy kicsit társaságban is hallottam, hogy rászólnak a csajra, a podcastekben is végighallgattam, ismerősömben is beszéltem, mindenki azt mondja, hogy hú, te, ez a csúnya beszéd, bazd meg, és akkor hozzáteszi, mert paliként mondunk ilyeneket, de amikor nagyon hosszan, nagyon választékosan csúnyán beszél egy nő, az például nagyon nem nőies. Tehát amikor szépen tudja kifejezni magát egy nő, például az is nagyon nőies. Na hát nagyjából ennyi, nem akartam. És a férfi? Sokkal. Nem úszod meg, próbálod, de nem. Nem tudok annyira én nem látok férfiba annyira így bele, hogy mi az ideál, megmondom őszintén, mert én azt látom valahogy, hogy nincsen ilyen orvosság, hogy mi a klasszikus, így annyi mindent mondanak a nők ezzel kapcsolatosan, és annyi fura kapcsolat van körülöttem, hogy én nem tudom tényleg, nincs egy hogy kép mi az a fejedben arról, hogy szerinted milyen kéne legyen a... Nekem negatív kép van a férfiról, az a baj. Tehát én azt vettem észre, hogy mindig az a férfi, aki egy kicsit ilyen szemétláda. Valahogy, de ilyen jó értelemben szemétláda, nem úgy értsétek, hogy ilyen szándékosan, egy picit ez a kalandvágyó férfi, az valahogy annyira férfias a nőknek valamiért. Sose lehetsz biztos benne, gondolkodhatsz rajta, mindig akkor jelenik meg, amikor már pont nem akartad. Valahogy látom ezt az ilyen regényes ilyen szerelmet a nő, hogy valahogy, pedig tudom, hogy nem ezek az alapvető értékek, tehát abszolút nem ez, de a való világban meg azt látom, hogy valahogy erre ilyen hihetetlen módon így buknak a nők valamiért. Ez az áldozat szerepű. Ez ilyen nagyon fura, de hogy ti is biztos láttatok már ilyet, hogy van valamilyen, tudod, hogy egy ilyen linkóci hülye állat össze-vissza csajozik, a faszom tudja, hogy mi. És aztán már azt látod, meg is beszéled a barátnőd, hogy úristen, ez a szerencsét, hogy ez miért van ennyi nője, vagy mi baj van, és a következő pillanatban azt látod, hogy a barátnőd, hát hozzá elmentem vele meginni egy italt, és akkor így, nem miért mentél el vele, basszam meg, miért mentél el vele, és akkor így mosolyog, hogy hát nem tudom, hát azért tudod, csak hogy jóba vagyunk, meg tényleg ő is olyan lazza, tudod, és akkor ezt nagyon sokszor látom, mert az, hogy mi az igazi ilyen férfi, de hát nem tudom, ezt majd mondom, ti inkább megmondtátok. Én ebben nem foglalnék állást, mert tényleg nem tudom. Szerintem ebben a jelenségben, amit mondasz, egyébként van egyfajta hormonális rész is, tehát én azt gondolom, hogy az ilyen férfiak, akik ennyire vagy kifele mutatják, hogy ennyire magabiztosak, mert itt két lehetőség van, vagy azért ennyire hú de nagy csajozógép, meg egyebek, mert egyébként belül pont semmire nem értékeli magát, vagy tényleg ennyire tisztában van az önmagával, és annak van egyfajta csábereje. Az tesztoszteron. Nem az a verekszik két nem férfi, az mint az ős. arcoskodik, hanem amikor
annyira... Van önbizalmad, és annyira dolgoznak a férfi energiák, hogy ez egyszerűen szexuálisan megmozgatja a nőt, és tudod, hogy úgyis az lesz belőle, hogy otthon fogsz sírni, és utálni magad érte, mert elmentél vele, de nem tudsz vele mit kezdeni, mert a hormonok meg elkezdenek dolgozni. Tehát, hogy ez szerintem egyébként ez a jelenség, ez inkább erről szól. Aztán nektek ideál. A tesztoszteron bombákat szeretjük, csak szólok. Ja, nem. Nagyon sok olyan téma van szerintem egyébként így a szexualitással kapcsolatban, amiről tudatosan nem beszélünk, nem azért, mert önmagában az adott ember mondjuk prűd, és most a prűdnek a jó értelmét vegyétek, tehát itt most nem a klasszikus prűdségről beszélek, hanem van egy ilyen fajta társadalmi elvárás azzal kapcsolatban, hogy te nem beszélsz. Nagyon jó példa erre nem olyan régen volt szerencsém teljesen tudtomon kívül, és most nem megyek bele, ha ismerni a történetet, lényeg, hogy tudtomon kívül bekeveredtem egy szexshopba. Volt rajtam kívül ott még... Kívül. Véletlenül történt. Rossz ajtón mentem be. Egyik haverom volt már izében. Nem, semmi, ilyesmi, egy ilyen üzleti... Mesélték. Üzleti vonalon... Nem jössz ki belőle se. Mentem se, hogy nem vagy. Ott voltál és kész. Szóval ott voltam egy szexshopban, egy rakat vibrátor között, és volt velem még egyébként másik 4 felnőtt ember. És azt vettem magam körül észre, hogy mindenki a cipőtalpát nézi. Vártunk ott egy előadásra. Egyébként be kellett mennünk hátra egy tárgyalóba, és mindenki így, hát tudod, ez a nem akarok körülnézni. Én meg egyébként nem, hogy mondjam, tehát nem vagyok egy ilyen nagyon szabados természet, de mondom, abban semmi nincsen, hogy egy szexshopban te körülnézel. És mondom, hát amíg itt várunk, addig pont körülnézek ott a sorok között. És azt vettem észre, hogy annyira próbálnak kifele prűdek lenni, és nem tudom, hogy érted-e, hogy mire gondolok, hogy más nehogy lássa azt, hogy egyébként te a két ágút nézed a polcon. És akkor már másnak biztos az jut eszébe, hogy te mit fogsz használni otthon este, vagy a pároddal, vagy a magaddal, vagy akárkivel. Tehát, hogy így beszűkítjük magunkat egy ilyen, én prűd vagyok, holott egyébként közben nem valószínű, hogy minden ember ennyire nem beszélne a szexualitásáról, csak nem tehetjük meg, mert nem tudhatod, hogy az adott társaságban ki hogyan fog rá reagálni, akár felvett módon, akár a természetéből fakadóan, hogy ő ebben nem akar így belemenni. Jó, de ez természetes kicsit nem lehet, hogy senki nem szeretné, hogy a szerintem ez olyan intim dolog, hogy... Meg hogy intim is, persze, hogy nem mindenki ilyen, hogy nagyon szívesen beszél róla, meg nagyon sok ember szeretné, hogy ez megmaradjon neki, szóval egy szexshopban megvárják, még inkább kimennek, és akkor csak ők maradnak ketten. Szerintem egyébként valahol ez ilyen természetes dolog. Bár ez is lehet, hogy egyébként ilyen kultúra kérdése, mert lehet, hogy máshol, kitérni, meg igen. Ott vidáman válogatják a vibrátorokat, tehát láttunk ilyen sorozatot, volt a Netflixen, ilyen kínai, japán, mit tudom én, mindenféle ilyen kultúrákban ilyen szexshopok, meg ilyen szexszínház, meg tudod, mind olyan dolgok, amiket így nézek, hogy úristen, mik vannak. És hogy ott például teljesen felszabadultan mentek, meg beszélgettek erről az emberek, szóval a kultúra is szerintem nagyon sokat számít, hogy mit hoznak. Itt Magyarországon szerintem azért ennek nincsen akkora kultúrája, hogy egy szexmozi, múltkor láttuk, hogy van ilyen szexmozi, képzeljétek el, tehát nem is tudom elképzelni, most így jegyet veszek belőlük a haverjaimmal, hogy megnézni. De nem látom így nem látod magad előtt ezt a történetet. Nem látom, hogy ez hogy történik ez az esemény, de hogy például ilyen is van, és egyszer ezt így hallottam valami filmbe, vagy láttam valami sorozatban, vagy valahol olvastam, hogy ilyenek vannak, és akkor rákerestem, pont itt Discordon voltunk, és itt elkezdtünk ezzel röhögni mindannyian, hogy tényleg van, Magyarországon is van pornó mozi. Igen. De hogy külföldön például ez így tök megy, hogy az ilyen tök, az nem ilyen, mi nálunk, hogy én ezt így hallottam, meg olvastam, és ezzel röhögtünk, és nem tudom elképzelni, hogy ez milyen ez a szitu. Szóval szerintem egy kultúra függő is azért szerintem egy picit túl van gondolva az európai kultúrában maga a szexualitás. Van egyfajta intimitás része, és most teljesen, tehát hogy mondjam, válasszuk szét a szexualitást, meg válasszuk szét a szerelmet. Mert szerintem a kettő két külön történet. Teljesen más történik a hálószobában egy férfi és egy nő között, amikor egy párkapcsolatról, egy szerelemről beszélünk, meg teljesen más az, mivel, hogy mondjam, amikor már bekerül a képbe egy másik fél,
akkor már van egyfajta oda-vissza a dologban, ami teljesen természetes. Nem csinálsz olyan dolgot, ami a másiknak nem esik jól, mert nem akarod bántani a párodat. És fordítva, vagy nem kérsz tőle olyat, amit tudod, hogy neki túl sok lenne. Ott már van egy ilyen gátja a dolognak. De az, szerintem, hogy bocsánat, hogy közbeszólok, de ott bukik meg, hogy szerintem sokan nem tudják, hogy mi az, ami akár egy házasságban se, hogy mi az, ami a másiknál belefér, meg mi nem mer, meg se próbálja. Meg sem meri kérdezni. Igen. Nem mer róla beszélni, hogy mondjuk ő szeretne valamit kipróbálni. Vagy azt se tudja, hogy őt egyáltalán ez a dolog érdekli. Tehát ezért akarom külön választani a dolgot. Az embereknek alapvetően érted, tehát azért nem kérdezik meg a párjukat, mert ő meg fog szégyenülni. De miért van szégyenézetünk egy olyan természetes dologtól, ami ennél természetesebb nem is lehet. Hogy... De nem természetes, nagyon sok olyan van, ami nem természetes a fejünkbe, érted? Tehát a szégyenérzet az a legszarabb. Tehát mi lehet annál szarabb, mint hogy a feleséged vagy a szerelmedet megszégyenülsz, hogy úristen, te egy ilyen perverz, elmebeteg vagy. Érted? De miért kéne feltétlenül perverz? Hagyd mondjam végig, és hogy ennél még az is jobb, hogyha inkább nincs, érted? Mint az, hogy megszégyenülsz egy párkapcsolatban, hogy kiderül rólad, hogy te egy ilyen perverz hülye állat vagy. Tehát ez a fajta érzés, ez szerintem nagyon szar, és szerintem ez blokkolja azért az embereket nagyon sokszor. Hogy ők azt gondolják, hogy majd a másik azt gondolja róla, érted? Egyáltalán nem biztos, hogy így van. Tehát sőt, valószínűleg 80%-ában nincs. Lehet, hogy azt mondaná a nő, hogy de jó, hallok valami, hogy téged ez is érdekel, tudod? De a férfi vagy a nőnek a fejbe fordítva ez nincs, mert van egy hagyományos szex kettőnk között, és akkor a férfi így gondolkodik, vagy a nő, tök mindegy, nő gondolkodik valamiről, tudod, jó lenne egy vibrátor. Most csak mondom úgyis, hogyha szexshopban voltál egyedül. Véletlenül voltam egyedül, véletlenül ott voltál. Tehát nő gondolkodik, hogy jó lenne egy vibrátor. Hát most így mondom a férjemnek, hát most így mit fog gondolni, hát akkor nem vagyok elég, majd azt fogja mondani. Igen, tehát ez a sértődés. De ez szexuális intelligencia kérdése. Hát jó, csak ezt meg nem tud a partneredről ennyire, érted? Főleg az elején, amikor még nyitnak az emberek, és amikor gondolkodik az ember ezen, hogy most kéne egy vibrátor, mondja a nő, és akkor biztos azt mondja a férj, hogy akkor nekem nem elég, meg biztos nem elég nagy. Meg te ezeket végig gondolja a nő, és a végén azt mondja, hogy basszus, a végén még úgy megsértem ezzel, érted? Mert egyébként előfordulhat ez is. Tehát az is lehet, hogy a nő ezt mondja, és a férfi azt mondja, na hát, meséli a ső, én már feladtam, hát ennek a nőnek már egy vibrátor kell, de veszek neki, inkább azt van, én is elmegyek majd valahova, tudod? És hogy nyilván nem ez a megoldás, mert ez egy tök jó szexuális segédeszköz tud lenni, sőt. Csak az emberek fejében ez a legnehezebb része szerintem, hogy a partneredet meg tud ítélni, úgyhogy ő most egyébként mit fog erről gondolni, mert néha teljesen mást gondolunk a partnerünkről, mint ami egyébként valóban benne van. Igen, csak ez azt kéne, hogy az emberek beszélgessenek a partnerükkel a szexről, és hát nem egy óra után meg, akarok előjönni ezzel. Inkább úgy mondom. Hát igen, nyilván nem arról van szó, hogy meghívom az első randin az, hogy akkor egy italra, és akkor tájékoztatom az igényeimről, hogy akkor belefér, nem, akkor fizettem a piádat, szia. Igen, tehát hogy azért ennek is megvan a maga ideje. De hogy erről szerintem kell beszélni. Hát hogy neki? Igen, kellene beszélni, és nagyon sokan nem beszélnek róla egy párkapcsolatban, és ugye ezért hoztuk ma ezt a témát, mert hogy ez meg tök fontos lenne, mert ezeket az igényeket szerintem lehet teljesen értelmesen kommunikálni, úgyhogy a másik ne sértésnek vegye, vagy hát nyilván mindkét fél részéről kell egy ilyen érzelmi intelligencia, meg egy nyitottság a másik felé, hogy, és akkor még mindig mondhatod azt, hogy figyelj szívem, én ezt nem szeretném kipróbálni, ez nekem nem tetszik ez a gondolat, és akkor ugyanúgy lesz, mint eddig. Tehát, hát ne, hogy ettől félnek az emberek, hogy nem lesz ugyanúgy, érted? Ez ilyen kudarcé. Ez hát nagyon igen, most én egy ideális állapotot mondok, hogy hát ennek igen, így kellene lennie. Azért mondom, hogy így kéne, csak pont ettől félnek az emberek. Hát most gondolj bele nőként is, hogy fel akarod dobni valamivel, és azt mondod, ez tök jó lesz, és azt mondja mondjuk a partneret, hogy ne haragudjál meg, én ezt így biztos, hogy nem, és akkor azt mondod, hogy jó, hát akkor nem, de lesz benne... itt is nyilván attól függ, hogy ő hogy választ. Hát, hogy reagál. Hát biztos, hogy nem. Hát, ez pont ettől függ. De ez az időzítés, amit elcsesznek a nők. Meg a másik, bosszus, könyörgöm, tehát hogy így nem arról van szó, mert most nem is az időtartam, hogy most mennyi ideje vagyunk együtt, de ha nem kommunikálok a pasimmal. Akkor sose fog kiderülni. És nem jutunk el addig a beszélgetésbe, hogy én tudjam, hogy ő utálja a piros tangát, és én mert meg akarom lepni jó fejségből, felveszem a piros tangát, amitől kiborul a pasi, akkor az egy kurva nagy öngól.
És ez az, ami miatt ez generálódik, mert nem beszélünk róla az elejétől is. Itt most nem arról van szó, mert a szexről is lehet intelligensen beszélgetni. Nem arról van szó, hogy most ilyen pornófilmet kéne, nem tudom, alá narrálni, hogy akkor mindenhonnan fröcsögjön a... Tehát lehet erről intelligensen és normálisan beszélgetni, de nem beszélgetnek róla az emberek. Szóval, hogyha kimerem azt mondani, hogy egyébként mondjuk engem ez, vagy az, vagy amaz izgatná a fantáziámat, akkor abból már eleve óriási ilyen, hogy mondjam, elítélés van, pedig nem kell ahhoz vulgárisnak, meg nem kell parasztnak lenni, meg lehet ezt szépen megfogalmazni, megvan a megfelelő társaság. Anyámmal a vasárnapi ebédnél nem fogok arról beszélgetni, hogy én szeretnék vibrátort, vagy nem szeretnék vibrátort, de ha a pasimmal nem tudom megtenni ezt. Megbeszélt. Ja, én igen, persze, de nekem... De ez általánosságban nem legyen egy olyan család. Mi a Vikié? De várjál, mi ki is rakjuk az asztalra. Még ki is, ami itt van. Nagyon. Tehát érted, hogy nekem ez a problémám ezzel, hogy nagyon-nagyon kevés, sőt, leredukálom, egy kezemben meg tudom számolni, hány férfit ismerek, akivel értelmesen, intelligensen lehet a szexről beszélgetni. Anélkül, hogy attól kellene félni, hogy de egy folytatása lesz. Mert szerintem a nők egyébként ettől sokszor félnek, hogyha szóba hozom a szexet, azzal beindítok egy folyamatot a férfiben, amivel már aztán utána, hogyha le kell állítanom, tök kellemetlen, jaj, egyébként én nem akartam veled lefeküdni, tehát van egy ilyen kellemetlen része. Tehát szerintem kell erről beszélni, meg lehet is erről beszélni, de nagyon-nagyon kevés férfinak van szexuális intelligenciája, és szerintem ez nagyon hiányzik a férfiakból. Meg ott is az a probléma, és ahogy így beszéltél nekem, meg az jutott az eszembe, hogy arról is tök sokan így mesélnek, hogy a párjuk kér valamit, és nem mer rá nemet mondani, holott ő a hidegrázást kap a gondolattal is, hogy ezt neki mondjuk meg kell tennie, de nem mer nemet mondani. Mert hogy nem hozzam kellemetlen helyzetbe a másikat. Akkor, mert el fog hagyni, meg majd azt gondolja, hogy én ilyen prűd vagyok, meg nem tudom. Tehát, hogy van ennek egy másik oldala is, ami ilyen buktatós szerintem. Hogyha meg belemész egy olyan dologba, amit meg te nem szeretnél, és nem csak azért, hogy a másiknak megfelelj, tehát egy ilyen megfelelési kényszered, igen, hogy nem mersz neki nemet mondani, mert akkor majd elhagy, vagy nem tudom, vagy másikat keres, és akkor az meg milyen ciki, meg milyen rossz lesz nekem, meg elront mindent. Hát meg nehéz beszélni szerintem azoknak az embereknek, akik nem gyakorolták ezt. A szexualitásról beszélgetést, ezt gyakorolni kell. Tehát az nagyon-nagyon sokat kell gyakorolni. Olyan blokk van emberekben sajnos, és ez tök érthető, hogyha soha nem beszélt senkivel, hogy utána fölteszed ezeket a kérdéseket, és hiába tud nagyon szépen beszélni, meg intelligens, nem leblokkol, nem tud szexuális dolgokról beszélni, mert van benne egy gát, mert soha nem gyakorolta, soha nem kérdezték meg ő se kérdezett, csak úgy elvegetált. Ami egyébként nyilván egy ilyen tök szomorú dolog, mert a szexualitáshoz nem beszélni kell, főleg párkapcsolatban nagyon sokat kell beszélni, talán a legtöbbet. Ugyanúgy a lelki dolgokról. De hogy aki nem gyakorolta, annak ez nagyon nehéz. Valószínűleg azért, mert tínédzserkorban beszél először bárkivel erről. Szerintem meg az, hogy tínédzserkorában sem beszél, mert hogy a szexuális felvilágosítás az így a legtöbb családban szerintem elmarad. Igen. Mert majd lesz az iskolában, de az iskolában meg nem lesz. És akkor ott áll az a szegény gyerek, hogy amúgy már szexuálisan érett, és nyilván szeretne szexelni, meg partnert magának, és honnan informálódik, ugye? Internet, haverok, pornó, és akkor... Szerintem a pornó a rákfenéje egyébként a mostani generáció szexuális intelligenciájának. Szóval és nem arról van szó, nem ítélem el, mert tehát semmi bajom nincsen azzal, hogyha valaki pornót néz, vagy a pasin pornót néz, attól is kiborulok, amikor egy nő ezen hisztizik, már a férjem pornót néz, nézzem baszkét, na mindegy. Tehát amíg nem kóros addig. Igen, tehát hogy ezzel nincsen gond, de az, hogy egy teljesen, egy mindenféle segítség nélküli tinédzser fiú, akinek fogalma nincs arról, hát, hogy ez valóban, vagy lány. Vagy lány, ugye? Hogy ez egyébként nem így néz ki a valóságban emberek. Tehát nincsenek 7-8-an a szobában egyszerre ezt nem magyarázza el nekik most így senki, vagy most nem menjünk ennyire bele a gangbang és társaiba, elég egy klasszikus pornót nézni, hogy egyébként hogy ott van. Jaj, én nagyon képben. Nem azt szoktam nézni. Nem, egyébként titkon ez az új szexshopomnak a promótálása, ez a műsorja, nem, semmilyen tervem nincsen. Szóval az, hogy nincs semmi információd erről, mert a szüleidet nem merted megkérdezni, anyád, apád valószínűleg otthon a lekapcsolt lámpa takaró alatt sit megoldja este
meg szeretne oldani. Ja, hát a szüleitől azért szerintem senki nem kap normális. Tehát én nekem a futkos a hátamon a szőr, ha arra gondolok, hogy anyám párszor így próbált nekem így elmondani dolgokat, de szerintem tehát a gyereknek a legnagyobb rémálma, hogy a szülő leül vele, és így elkezd neki így bizonyos dolgokat mondani, szerintem attól kiszaladnak a világban. Igen, valószínűleg egyébként ez legalább benne van. Mert én onnan tudom, mert most a keresztfiaim azok pont így ebben a korban vannak, és egy keresztapával már sokkal jobban megbeszélünk. A keresztap, ugye elmondom, hogy mi, de hogy mondta, hogy az anya jött a múltkor, mondta, kérdezte, tehát teljesen ki vannak, és ezzel nem tudsz mit csinálni, tehát nem. De akkor is kell egy olyan személy, akiben így megbízik a fiatal, és így van, azért mondom, hogy tök jó egy... De hogy ilyenek meg nincsenek. Nincs mindenkinek keresztapja, igen. Tök jó, hogyha van egy olyan keresztapú, és keresztapú nem elszégyelve, elvörösödve. Ő kérdez meg apádat stílusba, szóval... Tehát onnantól kezdve meg, hogy ezen nevelkednek, hogy azt látják, ami a pornófilmekben ott zajlik, és azt gondolja, hogy egyébként majd ez kell, hogy történjen, amikor ő túl lesz rajta, és szerintem egyébként nagyobb stressz. Én ezt nőként mondom, szerintem a férfiakban nagyobb stressz az első alkalom, mint a nőkben. Ezt komolyan mondom. Tehát szerintem ők annyira rá vannak feszülve, meg görcsölve, meg a teljesítési kényszer, meg tehát egy csomó olyan sztereotípia van, aminek elvileg meg kell, hogy feleljenek ők az első alkalommal, és ezt megint csak idézőjelbe teszem, mert egyébként ez nincs így. És emellette még a pornón nevelkedik, hogy így teljesen el vannak ferdülve, mint szexuális intelligencia térén, nem az identitás, mert az megint egy más történet, de abban nem megyek bele. Nem, azt most ebben a műsorban kihagyjuk szerintem. De igen, szóval nem tudom, és ti mit gondoltok egyébként, hogy kinek a feladata lenne egyébként ezt a felvilágosítást megtartani? Fiataloknál például? Mert az, hogy az iskolában leültetik őket, és mondjuk elkezdik magyarázni, ott biztos, hogy annak semmi értelme. Ciki neki megfogni az ószert, nem meri elvenni, meg... De egyébként szerintem az nem lenne szar, hogy mondjuk szexuálpszichológust beküldeni sulikba, és ott ilyen jó, tehát ezek már így rohadt jó előadásokat tudnak tartani, hogy fiatalos, poénos, mit tudom, elpoénkodnak, ott így valamelyik röhögcsill, akkor azt lehet ugye reagálni, vagy mit tudom én, szerintem az nem lenne szar, hogy mondjuk nem a tanárnak a dolga, tehát ez nem egy tanár dolga, hogy itt biológia, hogy kit érdekel, érted, meg ott röhögcsilnek a diákok, nem, hanem egy laza, most már azért nagyon jó csomó ilyen szexuálpszichológus van, így nőként is, mondjuk inkább nők vannak szexuálpszichológusok, ezt nem értem, hogy miért, de biztos megvan az oka, és hogy tök jó előadásokat tudnak tartani, szóval így fiatalokat is tök le tudnak reagálni, megkezdeni. Szerintem például az egy tök jó lenne, és akkor lehetne kérdezgetni, ami nyilván egymás előtt ciki, de utána is oda lehet menni kérdezni, le lehet egyébként ezeket írni és bedobálni, névtelenül föltenni a kérdéseket. Szóval szerintem sok lehetőség van, csak erre nincsen kapacitás szerintem, mert én is azt gondolom, hogy iszonyatosan elferdült a látásmódja nagyon sok embernek ezzel a szexualitással kapcsolatosan. Ugye. Most amíg itt beszéltünk, mindig az a, nem tudom, vicc jut eszembe, hogy anya, mi az orgazmus, hogy nem tudom, kérdezd meg apádat. Hát mindig ez jut eszembe erről egyébként. És hogy, hát igen. hogy ez ilyen annyira tipikus, hogy szóval az annyira szörnyű, hogy az embereknek a szexuális élet, az például nagyon apróságokon így el tud csúszni. Sokszor hallottam már erről is így panaszkodni, mondjuk barátomat, vagy valakivel beszélgettem, hogy van mondjuk egy nagyon apró dolog, ami mondjuk zavar téged szexuálisan, ez tényleg bármi lehet még az is lehet, hogy idegesíti az, nem tudom, az anyaga. Most mondok valami hülyeséget. Van egy tanga, vagy egy férfi alsó idegesít az anyaga, nem tudom, hogy írtózom tőle, hülyén áll rajta, nem tudom. És ez a probléma, ez akkora problémával duzzad, hogy nem szól neki, hogy őt mondjuk idegesíti, hogy következőre már megint felvette. Akkor mi van benned? Már jön egy blokk, nem tudsz másra gondolni, csak már megint ez már szólni kéne. Hát nyilván nem szólsz, legközelebb mi van? Már gyűlölöd, már azon gondolkozom, megint bazd meg, ezt felveszi, én rosszul leszek, mert utána megfogni, utána rajta van, pedig az egész miből állna? Annyiból szólsz neki, hogy figyelj, egyébként nekem ez annyira nem jön be ez, ami rajtad van. Mit szólnál hozzá, hogyha felvenné valamit, meg egyébként nem tudom, hogy megfogom valahogy így, de tudod, ez a sikamlós anyag, így, nem tudom, tök zavar. Aha. És aztán a másik, jó van még 3, nem tudtam, hogy zavar. Ennyi. És így ezek a problémák így picire levetít, ezek mindig így
felduzzadnak szerintem, és ebből lesznek az ilyen szexuális zavarok, és mindig ilyen kis fasságból. Pedig egy ilyen dolgot így de ez lehet ott bármi, hogy zavar egy testszag, vagy nem tudom, csomó dolog van, ami... Vagy nem szeretsz egy pószt, vagy... Lehet, igen. Fáj egy picit, nem fáj, gyengédebben, nem gyengéd. És azok az apróság, amit egyébként a partnere így magától nem biztos, hogy így észre tud venni, és ezeket így nyilván nem beszélik meg az emberek, meg úgy érzed, hogy a faszom, hogy nem szólok neki, ilyen hülye nem veszi észre, tudod, ez is van. Igen. És ezek szerintem ilyen nagyon káros dolgok, és mondom, szerintem mindig ilyen, én mondom, hogy végighallgattam pár embert, aki ilyen mondja, hogy tudod, és akkor így, de mondom, hogy miért nem mondta? Tehát ez csak, mert ő már nem fogja mondani, már annyiszor ez megtörtént, meg de nőknél is, és most már aztán ciki lenne mondani, és most már ciki lenne mondani. Ja, ezt akkor igen, most már tök ciki, mert azt mondom, hogy idegesít, hogy nem tudom, hogy meghúzod a hajamat, és azt mondja, bazzeg, hát egy éve húzom a hajamat, mint az állat, hát szuszogsz közben, hát azt hittem jó. Most már ciki mondani, hogy figyelj, gyűlölöm, ha meghúzod, egy hülye állat, hogy nem húzd meg, egy barom vagy, utálom. Vagy pont azt, hogy hát nem húzza meg a hajamat, nézd meg, már beleraktam a kezébe, hát ott szarakodik, ott pöndörgetik, húzd már meg a hajam. De tudod, tehát egy nagyon sok dolog van szerintem, és hogy alapvetően ezek az apró dolgok, ezeken nagyon sok szexuális együttlét meg párkapcsolat elcsúszik ezeken az apróságokon. Én szerintem egyébként ez gyerekkortól is lehetne egy picit korábban is, persze koruknak megfelelően, tehát nem egy szexuális felvilágosításról beszélek, hanem ő magában egyébként az intimitás fogalmát már gyerekkorban azért lehetne kommunikálni. Például ugye anyaként úgy tisztában vagyok vele, hogy most már azért a 4-5 éves gyerekeknek tanítják az úgynevezett bugyi szabályt, ami ugye azt jelenti, hogy ahol az intim, tehát ahol a bugyi takar téged, oda senki nem nyúlhat rajtad kívül. És ezt ugye tanítják a gyerekeknek, tehát már van egyfajta előrelépés ezen a téren, hogy egyáltalán... Micsoda? Mik vannak, ugye? Micsoda? De tényleg, és egyébként ez egy tök hasznos dolog azzal kapcsolatban is, hogy egyáltalán tisztában van a gyerek azzal, hogy ő neki van egy úgynevezett intimitása, még akkor is, hogyha még egyáltalán nem ugyanarra gondolunk az intimitás szó alatt, de hogy legyen egy határ, amit meg tud húzni, merjen ezekről a dolgokról a saját maga nyelvén kérdezni, és ne szaladjon otthon falakba, hogy majd tínédzserkorban visszatérünk erről. Tehát akár a menstruációt, akár a szexualitást, akár egy csókot, egy bármit el lehet egy 4-5 éves gyereknek a nyelvén magyarázni, megfelelő kifejezésekkel, anélkül, hogy traumatizálnád. Igen. De ha a szőnyeg alá söpröd, akkor vagy azt éred el, hogy vagy a kíváncsibb természetű gyerek akkor elkezdi keresni azt, hogy akkor megpróbálom a nyújékat meglesni, mert érdekel, hogy mi történik, vagy ő is a szőnyeg alá söpri a témát, és egész addig, amíg nem érik meg úgy, és indulnak el a biológiai folyamatok, addig egyáltalán nem is akar hallani a dologról, hogy létezik ilyen, hogy intimitás, meg szexualitás. Hát meg nem csak az, hanem hogyha ugye az van, hogy mondjuk jön a gyereked, és bekérdez valamit, ami ilyen szexuális tartalmú, mondjuk, hogy akár egy ilyen menzesz, hogy látott téged, miközben betétet cseréltél, vagy bármi megfordult ezeknél a kicsiknél, mert mindenhol benyitnak, és egyébként kérdezés nélkül, és te úgy reagálsz rá, hogy most megijedt, és ő ezt baromi gyorsan leveszi. Igen. Tehát, hogy ez most anyának valami ijesztő volt, valami ciki volt, és ez egyébként tud lenni trauma. Csak hogy konvertálja már rögtön, hogy igen. Ez valami rossz. És gondold el, hogy ez valami rossz dolog, ez valami ijesztő, ez valami félelmetes, ez valami olyan, amiről nem beszélünk, és én nem kérdezek akkor erre rá többet, mert ez anyának kellemetlen volt. Tehát, hogy ez például egy tök sok mindenkinél szerintem van ezzel az intimitással, meg szexualitással kapcsolatban, hogy akár... És az lehet, hogy később is visszahat rá? Hát igen, mert akkor utána ő például az anyjától többet nem fog ilyet kérdezni, vagy nem fog tőle elfogadni ilyen mondatot, hogy akkor most 18 éves lettél, gyerekem, leültetlek, és most elmondom, hogy porozza be a méhecske a virágot, tehát, hogy... Jó, én mondom ebben, mert mindig nem hiszek, hogy a szülőnek bármit kéne itt mondani. Én szerintem van olyan szülő-gyerek kapcsolat, amiben ez bele tud férni. Fú, ez borzasztó hozzáállás kérdése. Hozzáállás és nevelés kérdése szerintem. Vagy lehet, hogy az, hogy milyen kapcsolat van a gyerek, egy ilyen barátnős feeling kapcsolat. Figyelj, nem kell, hogy barátnős feeling legyen. Egyszerűen, ha eljutunk addig, hogy van egy tekintély és egy bizalom, hogy elfogadja azt, hogy te felnőttként nem akarsz rosszat neki, és nem hozod olyan, és ez kurva fontos, nem hozod olyan kellemetlen helyzetbe a saját szexualitásával kapcsolatban, ami miatt elmenjen a kedve attól, hogy veled beszélgessen. Tehát nem csinálok ilyet a
édapaként, amikor elkezd a fiamnak a bajsza serkenni, hogy leülsz mellé, átkarod, és itt az offszer, gyerek, és így levágod elé, tudod, hogy na, akkor most elmagyarázom, hogy kell betenni a lompost. Mert nagyon sok... rosszul csináltam. Nem is kellett volna elmondani? Tehát, hogy megvan ennek a maga helye, a maga stílusa, Észre kell venni azt az időpontot, hogy na most kell erről és ne te menjél a gyerekhez. Nem. Akkor így visszavezetitek az összes dolgot, akkor gyerekkor? Nem az nagyon összeset, sok de minden, nagyon sok minden akkor azt fakadhat kéne innen. alapvetően megváltoztatni, és akkor jobb lenne szerintetek az embereknek a Nem szexuális megváltoztatni, helyén kommunikációja? kezelni. Most gondold el, hogy nem tudom, van-e ilyen emlékképed, vagy veled megtörtént-e, hogy mondjuk egész kicsi gyerekként rajta kaptad a szüleidet. Nem akarok rá emlékezni, ha volt ilyen, nem, szerintem ezt kitöröltem, ha volt ilyen. Ha volt ilyen, te kitörölted az agyadba. Ezzel el is letöröltem. mondtad nagyjából, Ez amire recept. ki akarok lyukadni, hogy ott és akkor a szülők annyira hevesen reagálnak erre, hogy ez egy sok a gyerek. megijeszti a gyereket, ezáltal az agyad ennyire pici korban mindent szív. Szex, ijegység, rossz dolog, hogy lehet készpont. reagálni jól vajon erre? Azon Szerintem, hogy hú, basz. nem, szerintem azzal, hogy Nem, túl hogy nagy fontosságot fektetsz a dologba. Tehát te már eleve a viselkedéseddel elismered, hogy hú, itt valami nagyon nagy dolog történt, és te most ezt nagyon belenyúltál, és úristen, olyat láttál, amit nem szabadott volna, ezzel már egy rossz szituációt generálsz. Szerintem a legegyszerűbb, most vegyük azt a példát, hogy nincsen rajta takaró, látszik anya, feneke, egyebek, hogy hát megállsz abban, amit csinálsz, tehát hogy természetesen nem folytatod. Tehát, hogy mondjam, meg kell találni azt a határt, megállsz, szépen magadra húzod a takarót, és normálisan, nem ingerülten elmondod a gyereknek, hogy figyelj kicsim, neked le kéne feküdni, aludni, anya meg apa felnőtt dolgot csinál most jelenleg, ami nem a gyerekekre tartozik, úgyhogy menjél vissza az ágyadba, feküdjél le. És ennyi. És azzal, hogy nem kezdtél el üvölteni, hogy úristen, menjél ki, bazd meg, meglátta a seggem, mert ilyenek is vannak, ezzel nem keltesz egy félelmet a gyerekbe, vagy egy tök negatív traumát, ami miatt majd ő nem ismer feltétlen. Tehát, hogy mondjam, valószínűleg ezekből jönnek azok a szituációk, amikor majd 16 évesen leülsz a gyerek mellé, és megpróbálsz a szexről beszélgetni vele, hogy anya, menjél innen, ez vérciki, nem beszélek veled erről. Szerintem. Hát meg nem csak a szex, tehát hogy szerintem ahhoz, hogy traumatizálja egy gyereket, ahhoz nem azt kell feltétlenül, hogy rátok nyisson, hanem azért mindegyikben megfogalmazódik, hogy honnan lesz a kisbaba, ugye? Főleg akinek mondjuk testvére is van, és akkor De szerintem... és jöhetsz ezzel, hogy a gólya hozta, de nem tudom, én nem szeretek ilyeneket hazudni például, nyilván nem fogom levezetni neki biológiailag, hogy ez hogy néz ki ez a sztori, de a saját kis nyelvén el lehet neki mondani. Igen, ez a fontos, hogy a megfelelő időben, a megfelelő stílusban kommunikáld le a gyereknél, és ha gyerekkorban megtanítod neki ezeket a fajta kommunikációs dolgokat, akkor azt felnőttként utána ő mint egy minta berögzülve viszi, és sokkal könnyebben mer beszélni. Igen. Szerintem nem. Nekem az a véleményem, hogy szerintem nem. Tehát szerintem mázlinak is kell, hogy legyen. Tehát hiába van egyszerűen, tehát amikor nősz föl, és közben történnek a szexuális élményeid, vagy bármi, amikor közöd lesz a szexualitáshoz, akkor az a baj, hogy olyan megszégyenítések érhetnek, ami tök mindegy, hogy gyerekkorodban mi volt. Most gondolj bele, hogy fiatalon, mit tudom én, az első-második alkalommal azt mondja neked egy srác, hogy ilyen nagyon agresszívan viselkedik, és azt mondja, hogy hát te milyen szar vagy, te nem is lehet veled semmit csinálni, mert mondjuk nem izgult fel a nő, vagy nem, egyszerűen görcsös vagy, nem megy még neked az egész, és hogy a srác azt mondja, hogy hát te egy ilyen rakásszar vagy, hát neked soha nem lesz polit, tehát milyen egy deszkasszar vagy. Most ezt hogy dolgozott föl fiatalonként? Tehát ez el fog kísérni nagyon sok ideig, amíg nem találkozol egy olyan valakivel, azt mondja neki, hogy figyelj, ez egy elmebeteg volt, tehát ez hülye volt. És akkor még akkor is nagyon sok munka lesz ezt a lányt így kinyitni szexuálisan, meg azt mondani, hogy figyelj, akkor próbáljuk meg. Tehát egy életre elmegy a kedve. De ugyanúgy egyébként pasitól is lehet ugyanezt, tudod, hát fiatal vagy, izgulsz, nincsen merevedési zavar. Érted, a nő hogy reagál? Hát rám eddig mindenket, hogy te milyen egy szar vagy. Én egyébként ezt nagyon sokszor, ezt így tapasztalatból is mondom, hogy nem szégyen, ha az így megtörténik ebbe a formába, ez olyan traumát tud okozni az embernek, hogy aztán tök mindegy, hogy fiatal korodban egyébként hogy meg mi volt, meg lehet, hogy addig nyitott voltál, de hát ez úgy lebombáz egy életre,
hogy aztán nagyon sok idő, mire találkozol valakivel, és azt mondja, hogy figyelj, ez így agyba dőle, nincsen semmi fizikai bajod, és már azt veszed észre, hogy hú, ezzel a lányal milyen szépen mennek a dolgok, ez hogy történt, és akkor kimarad nagyon sok idő, mert traumatizáltak. Nem beszélve, ugye, hát mert nem akarok itt belemenni, erőszak, meg mit oda-vissza. Ezek olyan traumák, tudod, szexuálisan, amikkel így fiatalon nem akkor találkozol már, amikor azért, sőt, hát még egészen idős korra is találkozhatsz olyannal, aki erőszakoskodik veled esetleg. Most nem klasszikus erőszakot gondolok, csak mondjuk összejössz, vagy találkozol, és akár lehet 30-as is, találkozol valakivel, aki agresszív szex közben, ami neked így rohadtul nem tetszik, és ő így, mikor már jelzed is, mondjuk nem akar leállni. Úgyhogy nagyon sok ilyen trauma érheti szerintem szexuálisan az embert, és nagyon frusztráltá válhat, sőt, hát érhetik olyan traumák is, hogy egész életében nem is fogja senki kinyitni, mert nem találkozik egy olyannal, aki olyan gyengéd lesz vele, vagy olyan megértő, hogy ezeket közösen fel tudják dolgozni, és megértse azt, hogy nekem olyan traumám volt az életemben. Igen, csak itt lenne fontos, hogy felismerje egyébként, hogy neki van egy ilyen traumája, és neki Ez van az egy ilyen önismeret, blokkja. igen. Ugye ez már megint az önismeretén állandóan ide lyukadok ki, ugye természetesen. Igen. És ilyenkor van az, hogy akkor basszus, ez így nekem nem jó, én nem így akarom élni az életem, akkor elkezdek keresgélni, hogy ki az, aki tud nekem ebbe segíteni. És nyilván ez egy nagyon érzékeny téma. Nem szívesen beszélsz erről, nem szívesen beszélsz erről a traumádról, nyilván nem akarod újraélni, tehát ez ki van csukva, de hogy ha nem kezdesz el ezen dolgozni, akkor lehet ez, hogy egy életre, akkor ez így gondolj marad. bele, hogy ez nem olyan, mint hogy nem tudok levizsgázni, mert egy Persze, linkfasz vagyok, és azt persze, mondom, ez így hogy van. megfogalmazod bennem, hogy egy linkállat vagyok. Valahogy segíted a szexualitásban, szerintem ez szégyenérzet. Tehát hiába fogalmazódik meg benned, hogy valami trauma ért, ez szégyenérzetnek fogod. Tehát pont azért trauma. Mert ő nem tudja ezt, hogy ez szégyenérzet, ezért nem fog segítséget. Tehát ez egy olyan rohadt mókuskerék, hogy Persze. tudod, hogy ez nagyon nehéz. Tehát, hogyha te valakivel beszélgetsz, és nagy véletlen ezt elmesélni, és azt is úgy meséli el, hogy igazából ő a hibás. Ő tudja, hogy hát ő ilyen, ő nem tehet róla, ő szexuálisan szar, ő nem tud ledegradálni, és akkor maximum te kapcsolsz, hogy figyelj, mert beszélgessünk erről. Szerintem ez nem így van. De magától szerintem szexuális traumába eljutni oda, hogy hát én akkor most egyébként ezzel nincs, ez egy trauma volt, tehát kurva nehéz Hát csak szerintem. itt is szerintem Érted? szükség lenne egy ilyen Rohadt edukációra, nehéz. Igen. így népi szinten, Ez hogy, igaz. hogy vannak ilyen szakemberek, akik ezzel foglalkoznak, és hogy ezzel lehet mit kezdeni, tehát ezt lehet javítani, ezt a Hát traumát lehet. fel lehet dolgozni. Hát tudom, én értem, hogy mit akarsz mondani. Hogy találod meg őket, érted? Mert itt visszafelé De ez működik. Tehát lenne szerintem a fontos, hogy meg lehessen őket találni, és hogy ne csak a pornó legyen mindenki számára elérhető, Igen, hanem ez is, igen. hogy igen, hogyha ilyen szexuális jellegű problémád van, akkor ide, meg ide, meg ide, meg ide, meg ide is fordulhatsz, melyik tetszik, és hogy De nem is kell Mondom, elmenni azért- egyébként szerintem egy traumáig. Tehát eleve az, hogyha lennének olyan egyébként megbízható szakemberek, akiknél tényleg megint visszacsatolunk oda a bizalom meg társai, hogy kimersz úgy nyílni, akár tinédzserként elmenni, és azt mondani, hogy figyelj, nekem van egy fantáziám, ezt és ezt képzelem, hogy ezt csinálom egy lánnyal, de én félek egy kicsit attól, hogy egyébként ez mondjuk nem fér bele a normálisba, mert ez is attól függ, hogy kivel csinálod, hogy mi a normális. És nem merik ezeket a dolgokat így elmondani, amivel utána mondjuk, nem tudom, tényleg beleszalad egy olyan szituba, ami utána traumatizálni fogja, ami gerjeszti a szégyenérzetet, és akkor utána soha többet inkább bele se kezd az egészbe. Tehát, hogy legyenek olyan normális szakemberek, akikhez tudsz fordulni, és azt is hozzáteszem, hogy nem 60 000 per óráért. Tehát, hogy ez is egy olyan dolog, hogy ez is egy divat szakma lett, mert egyébként szexuálterapeuták ide vagy oda 60-65 000 forint egy ülés. És akkor így, aha, jó, értem, egy 14 éves lány, akinek kérdései vannak, és nem meri feltenni az anyjának, honnan fog összeszedni 65 000 forintot, hogy megkérdezzen egy vadidegentől egy olyan dolgot, amit egyébként ő valószínűleg tök szégyel megkérdezni. Hát egyébként még szerintem egy fiatal kiscsaj még hamarabb elmegy egy szexuálpszichológushoz, mert így Mint egy még 50-es vagy 40-es. mint egy ilyen párkapcsolatban lévő. Gondoljatok bele csak abban, hogy a szexuálpszichológusok, hogyha hallgatok ilyen előadást, vagy beszéltek valakivel, aki az,
akkor el szoktam mondani, hogy körülbelül 10-ből 8 alkalommal az van, hogy a nő jelenti be a férfit, hogy el fog menni a szexuális pszichológushoz. Tehát ahhoz sincs bátorság a férfinak, hogy fölhívja addig, tehát a nő hívja föl, érted? És akkor el szokták mondani a szexuálpszichológusok, hogy tessék odaadni majd a telefont annak, aki jön, és szedje össze magát, mert ez a -1. lépés, hogy akkor bekéreckedik. De ott már ez is, hogy már eljutnak odáig, hogy tényleg szüksége van neki, meg azt mondja a felesége, figyelj, szerintem menj el, ez egy tök jó. A férfi azt mondja, nekem tényleg problémáim van, de nem mer bejelentkezni. Gondoljatok bele, milyen szégyen érzet az, hogy velem valami probléma van. Tehát így hogy várjuk el azt, hogy megfogalmazódik valakiben csak az, hogy egyébként engem szexuális trauma ért, és így magamtól így fölcsapom a internetet. És akkor most mondok egy meredeket, szerintem nincs olyan ember, akinek nincsen szexuális traumája. Szerintem mindenkinek van, kisebb-nagyobb mértékben. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ez egy olyan dolog, hogy ha mindenkinek van, akkor ez annyira természetesnek kéne, hogy legyen, hogy van egy ilyen problémám, és elmélek tudom, hogy van a szégyenérzet mellé, meg a minden, csak hogyha meg innen nézed, hogy tényleg nincs olyan szerintem, akinek nincs 0 darab szexuális jellegű traumája van. Hát a mérték azért nem mindegy, érted? Tehát nem tudod összehasonlítani, hogy valakit megerőszakoltak 18 évesen, meg azt, hogy neked egyébként van egy traumám, mert a férjem tegnap nem akart velem lefeküdni, szerintem egy szőke hajszálat is találtam, tehát a kettő között azért óriási persze, hogy azért mondom, hogy nyilván különböző szintek vannak. Azért mondom, hogy mind a kettő lehet trauma, tehát neked lehet ez egy olyan trauma, ami igen, csak szerintem sokan, amikor szexuális jellegű traumáról beszélünk, akkor mindenki a nemi erőszak, és igen, ez a trauma, és az összes többi, ami amúgy szintén trauma, csak nyilván egy kisebb szinten. Oké, most csak dramaturgiailag nyilván kisarkítva azért hangzik jól, mert az egyik legszélsőségesebb dolog, de mondhatnék mást is persze ezen kívül, hogy ugyanúgy, mint a megszégyenítenek egy srácot éveken keresztül a partnere, és így megy ilyen mély repülésbe megy. Tehát meg szerintem nem csak a partnerei, tehát azért itt tinikorban is ez a testi megszégyenítése, az borzasztóan megy. Igen. Amikor a fiú meg a lány öltözőbe átöltöző a tesi órára, és akkor jaj, mert te már tangát hordasz, mert mekkora már mellett, meg nem tudom, meg jaj, de narancsbőrös a segged. Tehát, hogy azért meg a fiúknál is ugyanez van az öltözőben egyébként. Azonos neműek is a saját társaid, akikkel amúgy nem vagy szexuális kapcsolatban is meg tudnak szégyeníteni ilyen szempontból, és akkor, ha figyelj, a többi lánytól ezt hallgattam, mit tudom én, évekig a lányöltözőbe, akkor hogy fogok menni levetkőzni egy pasi előtt, amikor oda kerül a dolog? Hát nem fogom, majd sötétbe takaró alatt leveszem a ruhámat, és akkor ne is nézzel rám. Tehát lehúzod a bugyi, de azért a köntös maradjon rajtad, nem biztos, amit tuti. Igen. És akkor szerintetek az hogy működik, tehát mi a jó megoldás arra, hogyha van valami szexuális problémánk a partnerünk, azt hogy tudjuk normálisan közölni? Hát szerintetek a megbeszélés, ez hogy néz ki? Tehát mit mondanátok annak, aki egyáltalán nem tud erről beszélni? Annak mit mondanátok el? Mert arra gondolsz, hogy a partnerem egyébként egyáltalán nem nyitott erre? Hát igen, és neked tényleg van valami problémád szexuálisan, tudod, hogy ő egyáltalán nem nyitott a beszélgetésben, de mégis valahogy, tehát akkor mit csináljon azon kívül, hogy nyilván hát legyelni a dolgokat, az nem jó? Én a 0. lépésnél kezdeném, és azt próbálnám megérteni, hogy ő miért nem nyitott erre, vagy hogy miért nem tudunk erről beszélgetni. De én innen indítanám a beszélgetést, hogy figyelj, én szeretnék a szexuális életünkről amúgy beszélgetni, mert szerintem ez tök fontos téma, és nyilván fontos része a párkapcsolatunknak, és úgy látom, hogy te zárkózott vagy ezen a téren, hogy nem lehet erről veled beszélgetni, és hogy mi ennek az oka, hogy figyelj, nekem bármit elmondhatsz, én innen ez a 0. lépés szerintem, hogy vajon miért nem beszél róla. És hogyha lehet, hogy én biztosítom róla, hogy figyelj, ez egy biztonságos környezet, 4 szem közt marad, nem fogom azonnal felhívni a barátnőmet és elmesélni neki, hogy te most mit mondtál nekem. Nem egy podcastben fogom. Nem, egy videóban fogom kitenni, igen. Tehát, hogy ha már ezt a bizalmat ki tudom építeni, akkor utána valószínűleg ő is meg fog nyílni előttem, ha nem is 100%-osan, de már el tudunk kezdeni beszélni. És szerintem ezt ilyen kis téglákból kell felépíteni ezt az egész bizalmat. Szerintem fontos tudni azt, hogy tudatában van-e annak, hogy miért. Ez tök jó volt, amit mondtál. Szerintem fontos az a rész, hogy tudatában van-e annak, hogy egyébként miért nem mer róla beszélni. Mert nem biztos, hogy ez egy tudatos trauma. Az is lehet, hogy egy olyan tudatalatti trauma, amivel egyébként, hogy mondjam, nem az van, hogy beállsz a tükör elé, és azt mondom, hogy
fú, igen, nem tudom, engem megerőszakoltak 18 évesen, és most tényleg egy nagyon drasztikus példát nézünk, amiről tudod, hogy benned okozott egy traumát, hanem lehet, hogy fogalmad nincs, hogy benned van valami miatt egy trauma, mert nem egy tudatos szinten mozog, hanem egy tudatalatti szinten, és azért nem fogsz tudni vele beszélgetni, mert nem tudja, hogy mi a problémája, hogy miért nem tud megnyílni. Csak azt tudja, hogy ő nem tud erről beszélni. És nem azért nem ad neked választ rá, mert nem akar, vagy mert annyira zárkózott, vagy egyebek, hanem mert egyszerűen nem tudja megmondani. Szerintem itt az is van, amit a Podi mondott az elején, hogy ugye nem szoktunk erről beszélgetni, és hogyha van egy olyan ember, aki amúgy tegyük fel, hogy soha életében nem beszélt így teljesen nyíltan erről bárkivel, akkor lehet, hogy neki csak ennyi a problémája, hogy neki még nincs ilyen megtapasztalása, nem volt olyan barátja, a szüleit sose hallott a szexről beszélni, nem volt egy olyan nagybácsia, nem volt egy olyan senki az életében, a haverjaival se lehetett erről beszélgetni, mert elröhögték, és akkor jó, most elviccelődünk rajta, de most attól nem lettem okosabb, valljuk be. És akkor egyszerűen nincs tapasztalat erről, nem tudja, hogy kell. És lehet, hogy amúgy csak ennyi a probléma, igen, hogy még sose beszélt erről, és nem gondolja, hogy amúgy szükséges lenne. Igen, mert el volt x évet anélkül, akkor hát neki ez a természetes, hogy mondjuk nem feltétlen beszél róla. És szerintetek mi a jó szexuális élet? Mire mondjátok azt, hogy ennek a párnak a szexuális élete rendben van egyáltalán? Mit jelent szerintetek? Ha mind a két fél számára kielégítő. Blokkok, hazugság, mindenféle körítés, meg sallang, meg szírszart nélkül, ha mind a két fél számára őszintén kielégítő, teljesen mindegy, mit csinálnak a négy fal között. Kinek mit, mire gerjed, tök mindegy. Mind a kettő legyen boldog tőle. A mennyiségével, a minőségével, a pózzal, a kiegészítőkkel, a minden. Ennyi. Ez a jó szexuális élet. Ezt nem lehet skatujába tenni, mert attól függ, hogy kikről beszélünk, attól függ, hogy most nézzük mondjuk a férfi tagját, annak a férfinak 6 nővel 6 különböző jó szexuális élete lenne. Mert mindenkivel más. És van, hogy még párkapcsolaton belül, párkapcsolati időszakokban is más a jó szex, más a kielégítő. Attól függ, hogy éppen milyen élethelyzetben vagytok. Például van egy gyerek, nincs egy gyerek, itt tudom én, költözés, házasság, teljesen mindegy. Tehát, hogy ez nagyon-nagyon sok mindentől változik, de amíg mind a ketten azt tudjátok mondani, hogy engem boldoggá tesz az, ami és ahogy is, ahányszor van, addig az egy jó szexuális élet. Nagyjából én is azt gondolom. Én még a kommunikációt hozzátenném, hogyha tudtok róla beszélni. Ha mindenki el tudja mondani a másiknak, vagy sértődés nélkül. Sértődés nélkül, tehát igen, ez a kulcs szerintem, hogy nem sértődünk be a másikon. Egyetértek. De nem egyetértek. Akkor mit mondott, vagy mit mondanátok? Van egy ilyen nagyon hülye kérdés, erre kíváncsi vagyok, amikor megkérdezik, hogy te jó vagy az ágyban. Erre mit lehet? Erre mi a normális válasz? Nekem azra a normális válasz. Most kimondja, hogy kurva szó. Egyébként nem tudom, hogy ez így kimondja. Ismerek olyan embert, aki van ilyen szarkasztikus típus. Rettenetes vagyok az ágyban. De hogy egyébként szerintetek erre mi a jó válasz? Nekem soha ilyen ismerősöm, aki azt mondja, hogy nem jó, de lelkes. Tehát... Hát figyelj, az már egy szint, mert tudja, hogy valami problémák vannak. Kicsi, de legalább az már egy jó helyzet, amikor valaki ezt fölismeri, tehát nem azt mondja, hogy bődületesen jó, és így nincsen tisztában azzal, hogy egyébként mi a... Én azt tudom erre mondani, hogy attól függ, hogy kivel. Igen, ez partnerfüggő. Ez szigorúan. Mert szerintem egyébként pont a szex az, ami meg a párkapcsolat is, hogy teljesen másképp, amit a Viki is mondott. Tehát, hogyha ide teszek elé 6 nőt, és mind a 6 nővel mondjuk nem egyszerre, hanem... Várj, azért már ennyi évesen így... Kicsit nehéz gyógyszert! Legyen csak 3, jó? Már fél is sok, jó Isten! Szóval, hogy akkor legyen 3, jó? Könnyítek rajta. Akkor legyen. Legyen. Szóval, hogy mind a 3-mal más lesz. És te ugyanaz vagy, te alapvetően ugyanazt tudod nyújtani, nem? De mind a 3-mal más élmény lesz, a szex is és a párkapcsolat is. Úgyhogy attól függ, hogy kivel. Tehát valakivel akár lehet nem Nyilván valaki, igen, jó. persze, tehát nyilván, mit tudom én, most akkor megyünk engem, de hogy teljesen mindegy, hogy kire gondolunk, hogyha valakinek nyilván jó vagyok az ágyban, valakinek meg nem, tehát
És arra mit gondoltok, aki nagyon így futtatja magát szexuálisan? Ja, az biztos, hogy nagyon gáz. Szerintem. Mert Ott valami gond van. Igen. Szerintem ott önbizalom gondok vannak egyébként az ilyen embereknél, akinek ilyen nagyon nagy a szája, és ő nagyon próbálja hangoztatni, hogy ő mekkora kandó. Igen, hogy ez olyan, mint a Napóleon komplexus, hogy amikor így nagyon kicsi kutyák nagyon nagy hangot akarnak adni, hogy mennyivel nagyobbnak mutassák magukat. Szerintem a férfiaknak a trófeával való dobálgatás, hogy én kivel, hányszor, hogyan, így, meg úgy, meg amúgy, az szerintem pont egy ilyen Napóleon komplexusos probléma. Figyelted, de intelligens férfiak nem... Intelligens férfit nem hallottam még ezzel dobálkozni. Én se. Az ott mindig valami problémára utal, vagy valami komoly belső vívódásra, vagy... Más sem mondhatom. Vagy pedig szeretted volna elmesélni, hogy kivel hányszor, hogy... Ezzel jövök mindenhol. Elvettük a témát tőled, nézzenek oda. Szóval igen, ez egy ilyen... Ez biztos, hogy valami... Én nőknél hallom, tehát én folyamatosan kaptam ilyet. Nagyon sokszor a nők. Mi volt? Nem, eszembe jutott valami. Ja? Azt hittem, hogy jelezted, hogy rosszul áll a fülemben. Azt hittem, Hang, haló. Én a nőknél tapasztaltam ezt sokszor, hogy hidegrázásom van tőle, amikor egy nő mondja, hogy ilyen annyira jó, értetlen. És hogy így milyen élményei voltak a paliknak, meg hogy nem tudom, és így ilyenkor így, én ilyen rosszul vagy, tehát már annyira elmegy a kedvem magától az egész, nem csak a nőtől, már az egész szituációt, hogy egyáltalán beszélgessek vele, nem tudom, nagyon sokszor megtörtént, nem tudom, hogy én miért vagyok ilyen karakter, hogy nekem így ezt így mint hogyha így ilyen átokszerűen így már csak az ne legyen, és akkor mindig volt, hogy valami így. Ez a szétszedlek, tudod, amikor így előre be van harangozva, nem, hogy az már még rosszabb. Hogy fogok hát az már még rosszabb, mert akkor kettőnk között valami történne, és akkor azt mondja, hogy na most mit kapsz tőlem, hát akkor szerintem így fölállok, és így elmegyek. Semmi. Te már semmit, anya. Így elmegyek a helyszínről. De nem, hogy már előtte is így meghallgatok ilyen történeteket, hogy ugye azért nagyon jó, mert és akkor mesél valamit, hogy a múltkor is ez volt, meg az is, hogy kész volt, és így hallgatom, hogy Nem, igen, tehát biztos, de őrült nagy. Ez is egy szexuális intelligencia hiánya, tehát hogy én azt gondolom, hogy persze beszéljünk a szexről, kell beszélni, főleg a traumánkat azért fel kell dolgozni, de ahogy talán a legelején beszéltük, azért van egy annyira intim dolog, hogy egy ismerkedés alatt, egy randinál, de még egy párkapcsolat elején sem kezdem el azt mondogatni az aktuális partneremnek, hogy az előző pasim, és annyira jó voltam, és így... Nem csak az, hogy az előző, tehát én végighallgattam egy csajtól, hogy neki Aranybánya a puncia. Oh my god! Hogy ez így úgy érted, hogy mire gondolt a költő? Igen, és ezt így halálkomolyan gondoltam. És büszke volt rá. Hogy neki az már pedig, tehát aki hozzáér, az szinte, ez egy ilyen hihetetlen. De még érted, még nem is csak azt mondta, hogy egyébként ő, figyeld a vadászkutyám, legyet levadász. Még csak nem is azt mondta, hogy egyébként ő milyen, vagy milyen partner, hanem hogy neki alapvetően. Ő ezt tudja hozni. Ő ezt hozza, hogy neki egy aranybánya. Hát most ezzel így nehéz, ez olyan, mint hogy egy férfi mondaná, hogy egyébként nekem így aranyból van a farkam, most így... Vannak férfiak, akik így indulnak neki, így nyitásnál. Hát biztos vannak, én nem azt mondom. De szerintem ez megint az, hogy ő így próbált iged elbűvölni ezzel, hogy így saját magát jobb színben tüntetni, hogy akkor így kelendőbb legyen a számodra, hogy ő de ezt nem értik, hogy ez nem fog működni. Tehát nekem egy férfi azt mondja, hogy így te most de meg fogod kapni, akkor én azt inkább nem akarom köszíteni, nekem nem mondjad, hogy én de meg fogom kapni, hanem mutasd meg a hogy kapom meg? Tehát, mégiscsak azért mutasd, nem mondjad, mutasd. De nekem ne legyen már az első randin így lerakják elé, hogy tényleg akkor így biztos van, akinek ez imponál, én nem tudom, gondolom. Akinek az imponál, hogy valaki így nagyon mondja, meg így beharangozza magát, és akkor el is hiszi. Nem tudom, ez egy kicsit ilyen
ilyen nagyon gyerekes nekem, mint amikor a gyerekek így füllengetnek, tudod, így kiskorodban. Mert én meghallgattam az összes barátomtól, hogy milyen cikkem, hogy még szűz vagyok, és akkor megsimogattak meg, hogy én még szűz vagyok, az közben kiderült, hogy egy ideig az volt. Így később már nekem rég volt barátnőm, és akkor jöttem rá, hogy az összesnek még nincs is, mert már rég volt szexuális, de azok még mindig szűzek, azok engem csipkedtek, hogy én mindegy, azért bírják a csajok a szűzeket, tudod, és akkor én meg ott így égett a fejem. Aha. Nagyon nagy menőn ott bemondták a dolgokat, és akkor később leesik az embernek, hogy jó, hát ennek a fele se igaz nyilván, hogy akkor még így mondasz nagyokat. Nekem egy kicsit ilyen ez, csak felnőtt korban szerintem sokkal cikibb. Igen. De még tininek igen, még, így hát mondjuk úgy, hogy elmegy, hát igen, de... persze, mert ezt így csinálják, de így felnőttként hogy én nem tudom, tehát, hogy milyen nagy teljesítmény vagyok az meg eleve ugye mindig az hype-olja magát, aki a legszarabb. Tehát így, valahogy ez vagyis a saját gondolataiban. Tehát szerintem nem törvényszerű, hogy akinek ennyire nagy a pofája ezen a téren, az tényleg arányosan a teljesítménye csökkent, csak szerintem annyira nem biztos szerintem abban, amit... Szerintem egy rakásszar mindegyik, aki így mondja. Én nem tudom, én nem tapasztaltam azt, hogy ez tényleg... Hány férfival volt tapasztalatod? Tényleg olyan, hogy én most nőkről beszélek, meg volt egyébként olyan szinten tapasztalatom, hogy ez így coming up, hogy ugyanúgy elmesélte nekem egy srác, hogy egyébként mi történt, és férfiként is így pislogtam, hogy Jézus már a szegény lány, és ő nem értette tényleg, hogy ebben most mi a probléma. Tehát ilyen szinten van úgymond történetekből tapasztalatom, mert ilyenkor nagyon állítja a másik, hogy ő oda tette, pedig én kemény voltam, én úgy küldtem, hogy szétesett az ágy, nem értem, mi baja van, érted? Tehát én ezt így hallgattam. És ilyenkor nem tudsz mit mondani neki azon kívül, hogy hát nem tudom, egy picit így figyeltél rá, vagy így próbáltad úgy finomabban is, vagy ez csak így, hát de minek úgy, hát ezt azért úgy kell csinálni, hogy azért ott legyen a nyoma, az majd jó lesz, hát mindig így sem mondták, hogy jó. Tehát ilyen szempontból én azt gondolom, hogy mindig, aki nagyon mondja, az mindig egy rakásszar, szóval bármiben, ha valaki nagyon mondja, te is nagyon mondod. Valaki mondja, hogy mennyi pénze van, meg hova szórjanak, általában nincs. Akkor akinek tényleg sok van, az általában nem beszél erről. Az lehet, hogy tényleg szórja, de nem, azt inkább látod. Valahogy nem tudom, mindig ez van. Aki mindig elmondja, hogy ő mennyi mindent sportol, mindig állandóan hogy próbálja. Már most elkezdtem a fogyókurat, már most lementem a múltkor, és akkor ilyen nekem pláne szokták egyébként mondani, mikor mit tudom én, edzések vannak, és akkor találkozok valakivel, aki nem is jár mondjuk edzésre hozzám. És akkor ilyen kényszeredetten elkezdi nekem mesélni, hogy én a múltkor már lementem, tudod, hogyha nekem így közöm van hozzá, hogy azt csinálsz, amit akarsz, mint hogyha felelne nekem, tudod, egy picit, hogy ő már egyébként elkezdte... Magának bizonygatja. Kifelején. Magának bizonygatja. Igen, tehát ez is olyan, hogy nem neked szólna a másiknak. Amíg ezt így mondod, addig még nem kezdtél el se sportolni, se életmódot váltani, tehát nyilván majd akkor fogsz kezdeni, hogyha tényleg erre ráfüggsz, és lesz eredménye, tehát nem arról fogsz szólni, hogy odamész egy valakihez, és akkor ő már egyébként a múltkor meg küldözgetsz képet neki, meg magadról kiteszel, mert már egyszer elmentél, és akkor már videó van, meg összevágva, tehát ez is valahol olyan szerintem, hogy aki nagyon kérkedik, vagy nagyon mondja, az általában valami nagy zsákutcában van szerintem. Mi a véleményetek a dick picről? Kaptál-e már? Hát szerintem az nagyon bejön. Küldtél-e már? Én kaptam már, de szóval ezt nem. Én nem találkoztam még olyan fejében, amikor ez megtörténik. Ha nem egy párkapcsolatról beszélünk, és most ne arról beszélünk, ismerkedés, kezdeti szakasz, mit tudom én, elmentetek eddig 2 randira, vagy még csak az se. Mi történik nem tudom, hogy mi történik, fejében? De egyébként kíváncsi vagyok, hogy aki ilyeneket küld, annak így ez bejött már valaha amúgy? Volt, aki erre visszajött, hogy úristen! Szerintem volt, akinek bejött ez, én biztos vagyok benne. De ez csak a nagyszámok törvénye maximum. Hát maximum, tehát én ezt nem tudom elképzelni, ezt a helyzetet. Azt el tudom képzelni, hogy párkapcsolaton belül így az ember valamit küld a másiknak. Az megint más, nem, az megint az ismerkedés. Ja, ismerkedésben semmilyen formában nem fér bele. Tehát, hogy ez eljuss eddig egyáltalán, hogy párkapcsolat, vagy ne is a párkapcsolatról beszéljünk, eljuss addig, hogy egyszer magadévá tedd az hölgyed, és azzal nyitsz, hogy szia, Feri vagyok. És elküldi a képet. De figyelj, nem árul zsákba macskát. Hát de figyelj, akkor ő valószínűleg ezt tudja képviselni. Tehát, hogy erre számíthatsz, és többre nem nagyon. Tehát... Most olyan...
Szóval nálam ez nem jött még be sose, én ezt tudom mondani. Ott tartottunk, hogy nem tudjuk, hogy mi a cél azzal, hogy elküldött, hogy dickpic, és akkor utána hova, mi a következő lépés, vagy hogy bejött már, illetve hát tőled kérdeztem, hogy te kaptál, te meg küldtél-e? Nem küldtem. Nem, és nem is lesz ilyen. Nem is lesz ilyen? Nem tudom elképzelni. Hogy így mi történik a férfi fejébe? Primitív, szerintem. Mondom, párkapcsolaton belül szerintem simán lehet ilyen, hogyha egyiket izgatja, vagy olyan helyzet, szerintem ott bármi lehet. Persze, de az ismerkedésnél lesz szerintem teljesen kizártnak tartom. De mi lehet a motiváció? Hát, jó, persze a célt értem, hogy... De mondom, ez inkább fétis, szerintem az maradjunk annyiba. Ez szerintem ilyen magamutató, olyan, mint a mit tudom én, nudista strandon jár, és akkor van egy ilyen magamutogató ilyen fétise. Szerintem a nudisták egy picit más, mert ott azért alapvetően nem társul hozzá egy meg tudom értem. Szexuális izgatottság elméletileg. Valószínűleg. Nekem ez kicsit olyan, mint a mutogatós bácsik tényleg, aki neki az nyújt élvezetet, hogy ő most megmutatta, és te megijedtél. És elképzeli ráadásul, hogy te most jól felháborodtál rajta, vagy nem tudom. Hogy elképzeli, hogy tetszett neked, és akkor én ezt tudom így mögé látni, hogy egy ilyen inger faktornál lesz, hogy akkor én most meg tudtam mutatni neked, amilyen van. És most tényleg nagyon örülök, hogy láttam, hogy milyen van. Köszönöm szépen. Ennyi. Igen. Hát szerintem erről is megbeszéltük. Kiveséztük, amit ki lehetett, most így... Az biztos az első 2 órás adásunk. Hát igen, téma, még tudnánk róla beszélgetni nyilván, de mára legyen elég ennyi. Legyen. Úgyhogy köszönjük nektek, hogy néztetek, kommenteljetek, kövessetek be. És kommentelje. És jelentkezünk majd Vikivel legközelebb. Én annyit szeretnék még mondani, hogy köszönöm szépen a meghívást, és hogy minden, amit elmondtam, az megvan fejbe, soha nem valósítottam meg még semmit ebből. Tehát tök jól el tudom mondani. Ilyen elméleti szakember Na, vagy abszolút, az vagyok, párkapcsolatilag mindent tudok, hogy mit kéne, ebből semmit nem valósítottam meg még soha, úgyhogy igyekszem. Sziasztok, Fodi voltam. Sziasztok! Sziasztok!